Sziasztok! Kicsit beteg vagyok, szóval most az ágyból mutatok egy videót. Mutatom, hogyan lehet gumikból nagyon egyszerű ceruzadíszt csinálni. Kell hozzá egy ceruza és gumik. Jól figyeljetek meg. Az első menet nagyon nehéz lesz. Kell hozzá ez a 3 ujjunk. Így rárakjuk a hüvelyk és a mutató ujjunkra, így 8-asba. És utána ez itt úgy kell csavarni, hogy bal kezemen csinálom, mert bal kezes vagyok, hogy jobbra. És azt ki kell tesztelni, és úgy kell áthúzni alóla vagy fölötte, hogy így, hogy egy ilyen legyen, hogy igazából ezen kívül itt meg legyen csavarva. Na, és ha megvan, akkor én rakok rá még egy szín, de az csak ilyen egyszerűen. És behúzom középre a legalsót, csak így be. És akkor rárakok még egyet, nálam az már kék színű lesz. És akkor most így vagyunk, ugye a fényviszonyok nem a legjobbak. És itt, ahol bedugtuk már behúztuk, ott be alatta. Hát lehet, hogy érdemesebb a másik oldalával, de így. Bedugjuk középen. És akkor, az alsó sülkét csak így behúzom. Ezt néha lehet lejjebb szállítani. Szóval rárakom még egy szál. Nagyon egyszerű és gyors. Hát lehet bármilyet csinálni. Jobb, egyszerűbb ceruzákra meg tollakra, mert azokon sokkal jobban meglátszik. Szóval na, és a legvégén úgy kell, hogy például kiválasztjuk a hüvelykujjunkat, levesszük, és ide át, szembe. Mutató ujjunkról át, szembe. És a középső ujjunkról is át. És kicsit lejjebb húzom. Hát ez egy ilyen színátmenetszerű akar lenni. Nézzétek, egy ilyen ceruzadíszlet. Kicsit meg lehet igazítani a feltre, mert engem nem zavar. És akkor egy ilyen. Nagyon egyszerű, és de ha bármi kérdésetek van, csak szóljatok, én nyitott vagyok rá.